Kezdjük csókolom, jó napot kívánok, jó estét kívánok, akivel se tegeződjön, szervusztok. Tisztelettel köszöntök mindenkit. A mai napon, amikor kb. Másfél hónap után újból találkozunk itt a Győri Széchenyi UFO Klub jóvoltából, mert hát légyünk bennünket rendszeresen, ők hívnak meg és ők látnak vendégül. És hogyha már vendégül látnak, akkor hadd most mutassam be a mai estének a vendégeit. Dr. Szilágyi Mária, pszichológus. És Nagy Gábor, a Pápai Hufon UFO Klubnak a vezetője. Aki engem esetleg nem ismerne, pedig hát lassan már 2,5 éve ide járok, én Pusztai Sándor vagyok, ennek a egészen pici magazinnak, aminek az a neve UFO magazin, ennek a főszerkesztője. Azért mondom, hogy pici, mert hát én már egyre inkább kicsinek tartom, hiszen olyan 32-33 ezer példámban fogy el hónapról hónapra, tehát oda még nem jutottunk el, hogy napilappá váljon, de hát azért, ami késik, az lehet, hogy nem múlik. Nos, a kiírás szerint egy pici változás van. Nem a ma estében, hanem ha visszaemlékeznek, ezelőtt egy hónappal, pontosabban más hónappal, én azt ígértem önöknek, mikor itt alig fértünk be ebbe a terembe, hogy Hargitai Károly ismételten el fog jönni önökhöz. Nos, erre mondom, ami késik, nem múlik. 18-án, tehát kerek 3 hét múlva Egeli György és Hargitai Károly lesz ugyanennek az épületnek a vezetője, illetve ennek az épületnek a vendége. Hogy ki a vezető, ezt nem tudom, mert most hallottam, hogy most éppen nincs vezetője. Tehát ők lesznek itt a vendégek. Akit esetleg érdekel, azt természetesen szívesen látjuk. Feltétlenül nagyon izgalmas kérdésekről fogunk akkor is beszélni, meg most is. Hiszen most miről? Én megmondom őszintén, itt az elmúlt hetekben a ház engem azzal bízott meg, hogy mint egy bevezetésként, itt a két kedves vendégünk előadásának a bevezetéseként, általában az ufonautákról, a humanoidokról tartsak egy nagyon rövid, vagy éppen kis bevezető előadást. Pontosan azért, hogy ehhez kapcsolódhasson a pápaiaknak a esemény sorozata, vagy történet sorozata, az, hogy ők hogyan kapcsolódnak, illetve hogyan tartják a kapcsolatot idegen civilizációkkal, ez a kapcsolatfelvétel hogyan ezt a kapcsolatfelvételt hogyan sikerült létrehozni, és egyáltalán napjainkban ezzel az úgynevezett családmegmentési programjukkal ők hol tartanak. Ez lenne gyakorlatilag az első két előadás, utána mindkettőnkhez kérdéseket lehetne feltenni, akkor lenne egy pici szünet, és a délután, vagy késő délután, vagy est hátralevő részében pedig dr. Szilágyi Mária, hát nem is tudom, fogja önöket rendkívül elkápráztatni. Ezt csak idézőjelben mondta, hiszen nem elkápráztatásról van szó. Azon kevés orvosok közé tartozik dr. Szilágyi Mária, aki olyan fajta vizsgálatokat végez, mármint hogy regressziós, hipnotikus vizsgálatokat, vizsgált sorozatokat olyan személyekkel, akiknek vélt vagy valós ufós élményén vannak. Tulajdonképpen megkérdezhetik majd tőle, hogy egyáltalán hogyan került kapcsolatba, de én azért elárulom, a Hargitai Károly barátunk volt az, aki rábeszélte, hogy próbáljanak meg először egy emberrel, aztán még egy emberrel ilyen beszélgetést vagy vizsgálatot elvégezni, aztán valahol ott maradt, vagy itt maradt az ufosok körében, úgyhogy tántoríthatatlanul végzi ezeket a beszélgetéseket, vizsgálatokat. Nem akarok hazudni, majd el fogja mondani, hogy most már 100 hánynál tartanak. Végül is nem szeretném elvenni az ő kenyerét. Egy biztos, hogy ilyen típusú vizsgálatok, vizsgálatsorozatok nélkül maga az egész UFO kutatás rendkívül nehéz helyzetben lenne, hiszen végül is nagyon sok objektív adat ezeknek a vizsgálatoknak az elvégzése után derül ki. Erről fog ő beszélni. Nem elég, hogy beszél, hanem végül is ehhez ő kicsi hanganyagot is hozott, sőt, feljogosított arra, hogy itt megkérdezzem a jelenlevőket, hogyha kedvük van hozzá, akkor természetesen az ő előadásának a végén önökkel egy ilyen csoporthipnózison vehetnek részt. Hangsúlyt szeretném, senkinek nem kötelező, aki úgy érzi, hogy ez a része nem érdekli, az nyugodtan felállhat és elhagyhatja a termet. Ugyanis azt viszont kifejezetten kérése, hogyha valaki úgy áll hozzá, hogy számára ez komolytalan és érdeklen az egész, akkor pont a mellette ülőnek, vagy azoknak a segítsége miatt, akik mondjuk ezt érdekli, és ezért bemaradnak a terembe, éppen azoknak az érdekében hagyják el a termet, mert hát igazából akkor lehet valami fajta eredményt elérni.
Ezek után, mikor ez, ennek vége lesz, akkor természetesen idáig úgy van, hogy ugye mindig csak miattunk valamit, ő ugyanúgy kíváncsi arra személy szerint, hogy ki mit érzett, milyen gondolatok támadtak a csoporthipnózis közben, amelyet, hogyha valaki gondolja, akkor nagyon örömmel venné Mária, hogyha megosztaná vele ezeket az élményeket. Nos, ezt tudjuk ígérni mi, ma délutánra, illetve ma estére, és hogyha önök kezdve egyetértenek, akkor el is kezdenek. Nem tudom, kell egyetem? Be tudom beszélni ezt a termet, vagy kell aprikot? De sajnálom, Isten bizony, azt hittem, hogy megúszom ezt a mikrofont. Nos, be lehetne ezt kapcsolni? Tessék? Igen. Azt hiszem, ezt a képet nagyon sokan ismerik, valóban úgy kellene állnom. Önök nem fognak most látni, valaki. Nagyon sokan ismerik ezt a képet, hiszen egy csomó UFO előadásnak, vagy jó néhány UFO előadásnak végül is ez van a címlap képe. Tehát ez egy olyan ufonauta vagy humanoid, amely bejárta a világot, és igazából, bár hozzá kell tenni, ez egy nem valós felvétel, hanem egy, jól tudom, egy nagyon jól sikerült grafika. Ennek ellenére jól érzékelteti azt, hogy körülbelül milyen ufonauták vagy humanoidok vannak, amelyekről egyáltalán beszélünk. Engedjék meg azért, hogy ahhoz, hogy eljuthassunk ehhez a kis szürke emberhez, ahhoz tulajdonképpen néhány mondatban, csak szinte így, itt most érettségi időszak van, mint hogyha átismételnénk egyáltalán, hogy milyen típusú civilizációk lehetnek, csak azért, vagy milyen típusú elméletek, hangsúlyt szeretném és elnézést kérek, aki ismeri ezeket, csak azért, mert hogy érzékeltetni tudjam, hogy egyáltalán hogy jutunk el ezekhez a humanoidokhoz. Azt hiszem, hogy a legismertebb történet az az, hogy a világmindenségben több milliárd, hangsúlyt szeretném, több milliárd galaxis van, és itt a több milliárd galaxis között nagyon sok olyan fajta csillagrendszer, mondjuk, mint a Tejút. A Tejútnak is az az érdekessége, hogy gyakorlatilag mintegy 100-120 milliárd csillagból áll, tehát ez mutatja, hogy egy óriási számnak vagyunk tanúi, vagy lehetünk tanúi, a csillagászok ezek nálam azért lényegesen jobban tudhatják, és ebben az óriási számban körülbelül egy olyan 80-100 naprendszer található. Olyan típusú naprendszer, mint a miénké. Na most, hogyha körülbelül olyan típusú naprendszer, mint a miénké, akkor az feltételezhető, hogy ezekben a naprendszerekben kialakulhatott az életnek valami fajta olyan, akár alacsonyabban, vagy akár magasabban fejlett civilizációja, amely alkalmassá teszi arra, hogy ember, vagy emberhez szerű lények is legyenek ott. Na most egyes kutatások szerint ez a szám ez olyan, hogy ebből az említett százból, hogy gyakorlatilag minden tizediken képzelhető el, tehát gyakorlatilag a világmindenségben körülbelül egy 10-12 naprendszerben képzelhető el, hogy az életnek olyan fajta alakulása jöhetett létre, amelyik a földi emberhez hasonló, vagy legalábbis civilizált társadalmakhoz, civilizált élet kialakulásához vezethetett. Márpedig, ha oda vezethetett, akkor elképzelhető, hogy ott vannak ugyanolyan lények, vagy vannak olyan lények, amelyek egészen magasan fejlett társadalmat, magasan fejlett technikát tudtak kialakítani, létrehozni, amely lehet, hogy a földi emberhez hasonlóan, vagy hasonló, lehet, hogy annál lényegesen alacsonyabb, de az is lehet, hogy lényegesen fejlettebb technikai, műszaki, társadalmi civilizáció. Induljunk ki ebből, vagy az elmélet abból indul ki, hogy természetesen itt most mi a fejlettebbekről beszélünk, akkor elképzelhető, hogy ezeket a fejlett társadalmi civilizációkat ugyanúgy hajtja a megismerésnek a vágya, ugyanúgy hajtja a kíváncsiság, és ezért időről időre ők is megépítették az elmúlt hosszú évezetek alatt a saját űrhajóikat, akár rövidebb, akár hosszabb csillagközi vagy csillagközrendszeri utazásokhoz, és ezek jönnek el időről időre ide a Földre, ezek néznek, vizsgálnak bennünket, itt a földi embereket, és ezeket az űrhajókat látjuk mi, akár estenként, vagy akár délutánonként, ezekről készülnek azok a felvételek, amelyeket az elmúlt hónapok során mutattuk, és gyakorlatilag ezekben az űrhajókban, UFO-kban érkeznek azután az ufonauták vagy humanoidok. Tehát hangsúlyt szeretném, ez az első, az, ami általában, amikor UFO-król beszélünk, akkor ez az elmélet az, amelyik azt mondja, hogy így jönnek ide az ufonauták.
Van a második fajta elmélet, amelyik azt mondja, hogy kérem szépen itt nem idegen civilizációknak a küldöttei vannak, hanem sokkal inkább az, hogy földi emberekről van szó, méghozzá úgy tudnám fogalmazni, hogy degenerált, tehát szinte elkorcsosult földi emberekről, olyanokról, akik jó néhány évezer évvel valamilyen természeti katasztrófa miatt megszűntek a Föld felszínén létezni, és ugyan a mai élő földi ember azt hitte, hogy ezek nincsenek is, ennek ellenére valahol valamilyen úton, módon lekerültek a mélytengerek aljára, a jégvilágok aljára, a különböző mélytengeri árkokba, pontosabban ezeken a helyeken létrehozták a saját kis civilizációjukat, mint egy üvegbúrába laknak, ott fejtik ki társadalmi életüket, gyakorlatilag ugyanúgy léteznek, élnek, esznek, csak éppen az évtizedek alatt, évezredek alatt elkorcsosultak, degenerálódtak, és gyakorlatilag csak akkor jönnek fel a Föld felszínére, hogyha a saját biológiai, felbomlott biológiai egyensúlyukat valamilyen úton, módon ki akarják egészíteni, vagy éppen a természeti kincsekért, vagy éppen mezőgazdasági növényekért, vagy éppen állati sejtekért, stb. Ezek is ugyanúgy űrhajókkal jönnek a Föld felszínére, ezek mondjuk nem nagy kiterjedésűek, hiszen itt elsősorban egy-két-három személyes úgynevezett kis felderítő űrhajókról lehet szó. Ezek följönnek a Föld felszínére, ott elvégzik a saját vizsgálataikat, kutatásaikat, és aztán visszamennek, ahogy említettem, vagy a tengerek mélyébe, vagy a jégvilágok birodalmába. Tehát ez a második fajta, itt is gyakorlatilag ugyanúgy űrhajó jelenik meg, amelyben ugyancsak van egy személy, amiről kiderül, hogy ez nem ufonauta, hanem konkrétan élő személy, tehát ember. Csak az embernek egy elkorcsosult fajtája. Van a harmadik, az igazából ez a szinte legfantasztikusabb része, ez egyszerűen arról van szó, hogy itt is emberekről van szó, tehát nem idegen civilizációk űrhajósairól, hanem földi emberekről. Úgy fogalmazhatnék, hogy a jövő idő utasairól. Hogy ez mit jelent ma emberére, mai nyelvre lefordítva, valószínűleg sokan, akik science fiction-t olvastak, azok jól tudják ezt a történetet. Tehát arról van szó, hogy mondjuk néhány száz vagy néhány ezer évvel előttünk járó generáció, tehát mondjuk 2050-ből vagy 3126-ból visszajönnek a saját időgépeiken a múltba, a mi jelenünkbe, azért, hogy megnézzék, hogy ez az akkor élő, tehát a múltban élő emberiség, milyen természeti, társadalmi és egyéb körülmények között élt. Gyakorlatilag megoldották néhány száz vagy néhány ezer évvel előttünk jár a nemzedék a tér és idő kérdésének azt a problematikáját, amelyik ma élő emberét is rendkívül izgatja, hogy hogyan lehet ezt a fantasztikus kérdést átlépni, és tulajdonképpen így jönnek vissza a múltba. A két, tehát ez a harmadik. Az előző két, tehát említettem elmélet, és a mostani között, a harmadik között van egy alapvető különbség, és az alapvető különbség pedig tulajdonképpen abból adódik, hogy az első kettő az általában űrhajón, tehát konkrét szerkezeten történő repülést tesz lehetővé, vagy képzel el, amelyben emberek vagy emberszerű lények, tehát ufonauták, humanoidok vannak, és gyakorlatilag lehetséges földi emberrel való találkozás, és hiszen nagyon sok kapcsolat ilyen találkozások során jön létre. Ugyanakkor a harmadik elmélet, amelyik azt mondja, hogy itt csak időutazásról van szó, tehát semmiféle idegen civilizáció, hanem egy földi embernek az időutazása, az ezt a lehetőséget, tehát földi emberrel való találkozás lehetőségét kizárja. Kizárja azért, mert amennyiben egy ilyen időutazásban a ma élő emberrel egy konkrét személyes kapcsolat jött volna, vagy jönne létre, az gyakorlatilag az információ átadással szinte megváltoztatná a természeti társadalmi törvényeket, azokat, amelyek előttünk állnak, és valami olyan fajta irányba vinné a természeti társadalmi fejlődést, amely nem biztos, hogy az emberiség számára jó. Erre van a másik elmélet, és ez a legutolsó, illetve a legutolsó időszakban kap egyre inkább teret a sajtóban, mármint a nemzetközi irodalomban, amelyik még ezt a mondatot is, amit most mondtam, cáfolja, mert azt mondja, hogy jelen korunknak a különböző problémái, tehát elsősorban természeti problémáit éppen egy ilyen visszatérő utasoknak, tehát időutasoknak az információit tudnak megváltoztatni, esetleg tudnak kifejezetten jó irányba vinni. Nos,
Ez a háromfajta elmélet van. A mi számunkra, vagy a mi történetünk, hiszen mi ufonautákról, humanoidokról beszélünk, elsősorban az előző kettő az érdekes, de az előző kettőből is leginkább az első, amikor arról beszélünk, hogy idegen civilizációk űrhajóival, illetve azon belül azoknak a utasaival, tehát ufonautákkal, humanoidokkal találkozunk. Most nézzük meg, hogy egyáltalán milyenek... Egyáltalán milyenek lehetnek, milyenek lehetnek azok a fajta lények, amelyek megengedik, hogy levegyem ezt a kabátomat, talán nem veszi senki, kifejezetten melegen van. Lehet, hogy még ez a lámpa is. Csoportra oszthatók az idegen civilizációknak, vagy ufonautáknak, humanoidoknak azon körei, amelyek az első csoportba, amelyeket az első csoportban említettem. A négy csoport pedig a következő. Az első csoportba tartoznak az úgynevezett sauroidok, tehát sauroidok. Nagyon nehéz kiejteni, azonban ez nem ilyen bonyolult azért, hiszen a dinoszauruszoknak bizonyos leszármazottjairól van szó ebben az elméletben. A második csoportba tartoznak az úgynevezett biológiai lények, a harmadik csoportba tartoznak az értelemhordozó robotok, míg a negyedik csoportba az, amit tulajdonképpen itt címként is ki volt írva, az ufonauták, illetve ezen, pontosabban ezen belül a humanoidoknak a csoportja. Tehát ez a fő négy csoport van a nemzetközi irodalomnak az értékelése szerint. Nézzük akkor meg, hogy ebből az első csoportot, hiszen az a legizgalmasabb, illetve nem az, hogy legizgalmasabb, a sor ezzel kezdődött. Tehát miről van szó? Körülbelül egy olyan 140 millió évvel ezelőtt, itt a Földünkön is élt egy rendkívül fejlett állatfaj, mi állatnak nevezzük, hiszen ugye mi önmagunk csak az embert ismerjük el a teremtés koronájának, tehát a legnagyobb, a legmagasabbra jutott civilizáció fokra jutott élőlényt. Tehát 140 millió évvel ezelőtt gyakorlatilag létezett ez az állatfaj, tehát a dinoszauruszok, amelyek gyakorlatilag a Földön a lehető legkülönbözőbb viselkedési formákat, tulajdonságokat bírták. Hogy ez mit jelent? Volt közülük olyan ősülő, amelyik mondjuk repült, volt közülük olyan, amelyik négy lábon járt, voltak olyanok, amelyek csak 1-2 méter magasságot értek meg, természetesen voltak 8-10 vagy akár ennél magasabb, tehát lényegesen magasabb és nagyobb testű állatok is. Ezek közül volt, amelyek a vízben éltek, levegőben éltek, tehát szálltak, és ezen túlmenően voltak olyanok is, amelyek mondjuk a Földön éltek, hiszen ez volt a legnagyobb, tehát a Földön jártak, és nem elég, hogy ahogy említettem, hogy különböző módon, hanem volt benne egy típus, amely kifejezetten emberhez hasonló járásúan fejlődött ki, tehát két lábon járt. Ennek a típusnak volt elvileg a legfejlettebb az egész biológiai háztartása. Nos, ezek a dinoszauruszok valamilyen ok miatt, számunkra egyelőre ismeretlen ok miatt a kréta időszakban kihaltak, kipusztultak. Ennek ellenére egyes kutatások szerint ebből a legfejlettebb, tehát mondjuk a leginkább emberszabású dinoszaurusz valamilyen úton, módon, hangsúlyt szeretném számunkra még mindig ismeretlen okon, vagy módon, jó néhány UFO esetleírásból, mármint amit regressziós hipnózisban elmondtak, azt mondják egyes UFO észlelők, hogy találkoztak a világ minden, tehát a világűrben, vagy éppen a UFO-kon már ilyen lényekkel. Tehát elképzelhető, hogy éppen egy ilyen idegen civilizáció segítségével más csillagrendszerekbe kerültek, ezeken az UFO-kon mondjuk, és ennek kapcsán ők is azok, akik időről időre visszajárnak a Földre és ellenőriznek bennünket, vagy éppen valamilyen úton, módon itt élnek a közelünkben. Ez azért érdekes, mert 1987-ben, tehát nem olyan régen, Kanadában találtak például egy olyan dinoszaurusz csontvázat, amely kifejezetten emberszerűen nézett ki, nagyságát tekintve, fejállását, testtörzsét,
tekintve, pontosabban a számítógépes elemzések alapján tudták ezt végül is róla megállapítani. Szemmel láthatóan az egész koponya, a koponyán belül végzett számítások alapján a kisagy, ugyancsak a számítógép elemzések alapján az egész belső elrendezés kísértetiesen hasonlította mai élő emberéhez. A különbség azért olyan dolgokban volt, hogy mondjuk 3 ujjal rendelkezett a kezén, 4 ujjal vagy patával a lábán, amelyek viszont nem a ma élő emberére hasonlítanak, de aki, és gondolom itt a jelenlevő közül nagyon sokan olvassák az UFO irodalmakat, igen sok esetleírásban találunk ilyen típusú embereket, illetve az esetleírások alapján igen sok ember ilyen típusú állatokat ír le, akik gyakorlatilag a sauroid fajtájú UFO-kkal, humanoidokkal találkoztak. Ez a kép, elnézést kérek, hogy itt egy picit fordítva van, ez gyakorlatilag 1932-ből, az Amerikai Egyesült Államokból való, amikor egy rádiójáték szerint, amit Orson Welles készített annak idején, a saját hangsúlyt szeretném, itt fantáziáról van szó, tehát gyakorlatilag abban a játékban, tehát rádiójátékban, amikor a marslakok megtámadták a Földet, gyakorlatilag egy ilyen fiúkudát rajzolt meg, és az elmesélések szerint ilyenek támadták meg a Földet. Ez az egész megtámadás, ez egy külön előadás története lehetne, hogy gyakorlatilag az elmúlt időszakban a különböző amerikai filmipar miért mindig azt sugallja nézőknek, hogy itt a humanoidok meg akarják támadni a Földet, de hát ez nem a ma estének a kérdése. De hangsúlyt szeretném, hogy végülis Welles, miután ekkora sikert ért el, elmesélte, vagy többször újságinterjúban elmondta, hogy ő azért gondolta, hogy ezek a humanoidok, vagy éppen marslakok így néznek ki, mert nagyon sok olyan emberrel beszélt a korábbi időszakokban, akiknek részben olyan álmai, vagy olyan elképzelései voltak, hogy ilyen vagy hasonló állatokkal, vagy élőlényekkel találkoztak. Azért ennél van egy fantasztikusabb, hát ez jól megy, ez biztos? Elnézést, itt most ugrott valamit, ezek szerint még sincs teljesen jó. Azért ennél van egy fantasztikusabb, mert ezeknél a sauroidoknál azt kell tudni, hogy itt meg az esetleírások miatt nyomnánk egyet tovább. Jó, akkor még egyszer. Jó, most nyomjuk meg még egyszer. Igen, ez az. Jó, köszönöm szépen, itt már, de majd visszamegyünk arra. Tehát ezeknél az esetleírásoknál azért azt kell tudni, hogy nem csak mondjuk ilyen állathoz inkább hasonlító figurákat találnak, hanem nagyon sok esetben szárnyakon, hangsúlyt szeretném, szárnyakon repülő humanoidokat írnak le, nagyon sok esetben egészen állatszerű, tehát bőrrel bevont humanoidokat, vagy éppen pikkelyes humanoidokat figyelnek meg, és ezt mondják el a különböző regressziós hipnotikus állapotban az egyes paciensek. Azt hiszem sokak előtt ismert ez a figura, hiszen itt E.T.-ről van szó, amely Spielbergnek a gyönyörű filmjének a központi figurája, de azért ez is nagyon érdekes, hiszen nagyon sok UFO kutató azóta elemezte ezt a figurát, amely ugye nagyon jól, vagy nagyon kedvesen belopta a földi ember szívébe magát, de egyszerűen a megjelenése, magának az egésznek a felépítése azt sugallja, hogy az ilyen típusú humanoidok, ufonauták, végülis az előbb említett csoportba, tehát a sauroidok csoportjába tartoznak. Nézzünk akkor, vagy menjünk tovább. Igen. Ugye, mint mondtam, a második csoportba tartoznak az úgynevezett biológiai lények. A biológiai lények ennél a kifejezésnél mindenki rögtön arra gondol, hogy itt valami fajta új olyan dologról van szó, hogy ezek is valami állatok lehetnek, vagy járnak, vagy ilyesmi. Nem, kérem szépen. A biológiai lények azok gyakorlatilag olyan fénylények, olyan fénygömbök, olyan hologramok, amelyeket sajnos a mi jelenlegi technikai műszaki ismereteink alapján nem tudjuk, hogy hogyan sikerült megvalósítani, de úgy működnek látszatra élettelen
tárgyak, vagy testek, vagy testszerű dolgok, hiszen mondjuk egy fehér fénygömb, vagy mondjuk egy narancsárga fénygömb, az nem nevezhető azért kifejezetten élő testnek. Ennek ellenére olyan tulajdonságokat, olyan viselkedés, olyan magatartás formákat képesek felvenni, amelyek az ember számára mindenképpen meghökkentők, és annak ellenére, hogy nem hordoznak az ember számára valós testet, ennek ellenére olyan tulajdonságokat képesek végrehajtani, vagy tulajdonságaikkal olyan az embereket különböző viselkedés formákra, cselekedetekre képesek befolyásolni. Hogy miről van szó? Ezek az úgynevezett sárga, fehér, narancssárga, kék, fekete és egyéb fénygömbök, fénylények és hologramok időről időre nem csak a légtérben jelennek meg, itt éppen egy Kínában 1981-ben fotózott ilyen hófehér fényről van szó. Tehát nem csak ilyen nagyságrendű, mondjuk ez egy kifejezetten nagy, óriási kiterjedésű volt, de azért általában a lakásokba ezek bemennek, gyakran csak 20-30 cm átmérői, szinte labda nagysága átmérőek, természetesen ennél vannak kisebbek, nagyobbak, amelyek időnként különböző esetleírások, vagy éppen észlelői elmondások szerint szinte kommunikálnak az ott levő szobában lakó személlyel, korra, nemre való tekintet nélkül. Tehát előfordulhat itt, hogy ugyanúgy egy fiatal lányjal, hogy beszélgetnek, mint akár egy idősebb férfivel, vagy egy középkorú hölgyel, tehát teljesen mindegy, üzeneteket adnak át, információkat adnak át, de az, hogy ezt miként teszik, hogy hogyan teszik, ez gyakorlatilag az esetleírások alapján ugyan próbáljuk, vagy próbálják az UFO-kutatók elemezni, ennek ellenére gyakorlatilag idáig nem sikerült. Ezeknek az érdekessége azért mindenképpen az, hogy ezek nyugodtan, ugyanúgy át, tehát nincs szükség arra, hogy nyitott ajtó legyen, ugyanúgy képesek kimenni a falon, mint az ablakon átmennek. Az embereket nyugodtan végignézik, ahogy egy helységbe tartózkodik, tesz-vesz, tehát gyakorlatilag az ember szándékától, akaratától függetlenül léteznek. És függetlenül cselekednek. Ezek bármikor visszahívhatók, ezeknek bármikor nagy távolságokból valószínűleg üzeneteket, információkat tudnak adni, amelyeket ők vagy feldolgoznak, ennek megfelelően hajtják végre a különböző cselekedeteket, tehát szinte parancsszerűen, vagy pedig ugyanígy befolyásolják az adott személyeket is. Azt, amit itt még talán ennél a csoportnál érdemes megjegyezni, hogy folynak a Földön is olyanfajta kísérletek, azt a személynek nem kell tudni, hogy egyáltalán már a múltkor elmondtuk, hogy UFO-kkal is folynak kísérletek, tehát UFO-k kifejlesztésére, megépítésére, meghajtó szerkezetek létrehozására, akár itt Európában, akár Amerikában folynak ilyen kísérletek. Ugyanígy folynak kísérletek ilyen biológiai lények létrehozására. Megmondom őszintén, épp a napokban olvastam, hogy Japánban sikerült kifejleszteni egy olyan mikrocsippet, hangsúlyt szeretném, mikrocsippet, amely ugyancsak biológiai alapokból indul, amely az eddigi számítógépek rendszereknek a sok milliószoros információját képes tárolni, és nem elég, hogy ez képes tárolni, hanem valami fajta olyan őrült sebességgel tudja leadni, illetve feldolgozni, amely még a ma embere számára is elképzelhetetlen. Hogyha tudjuk, hogy most jelen pillanatban így tartunk a Földön a biológiai lények, vagy jelen esetben biológiai csipek fejlesztésével, akkor elképzelhető, hogy egy nálunknál lényegesen fejlettebb civilizáció, aki annyira fejlett, hogy a saját űrhajóival képes itt lenni a Föld légterébe, és nem csak a légterébe, hanem nyugodtan akár bejöhet hozzánk is, akkor képzelhetjük, hogy ez a fejlettségi állapot már mit eredményezhet. Nos, ilyen biológiai lényeket, tehát ilyen sárga, zöld, narancssárga, kék, stb. Különböző fénygömböket. Nézzünk egy, itt például egy narancssárga gömbről van szó. Kedves. Pillanat visszarakom, mert ugyan nagyon jó. Azt hiszem, hogy sokan látták már ezt a képet,
tulajdonképpen csak azért érdekes, hogy ilyen fehér-fekete fénygömböket ábrázol. 1522-ben Bázelban készítették ezt a képet, illetve ez egy fametszet gyakorlatilag. És azért érdekes, mert ugye az előbb mutattam, hogy 1981-ben volt az a kínai felvétel, amelyik a kínai hadseregnek egy felvétele volt egyébként. Ezen túlmenően volt egy másik, egy 1962-ből Amerikából származó felvétel, az a narancssárga volt. És most tessék, Bázelban, tehát a 16. században már ugyancsak különböző olyan fénygömböket láttak, tapasztaltak, amelyek úgy jelennek a város fölött, hogy az emberek nem tudták, hogy mik lehetnek azok, nem is találtak rá annak idején magyarázatot, de minden valószínűség szerint, tehát ilyen biológiai lények, vagy ilyen gömbök voltak már akkor is. Márpedig ennek a rajznak a hitelességéhez nem kell kétség, vagy nem fér kétség, hiszen akkor még nem állt szándéká, vagy nem volt értelme, hogy az emberek hamisítsák azokat az UFO felvételeket, ugye, amiért napjainkban annyit bírálják az egész UFO mozgalomnak a különböző követőit, vagy éppen kutatóit. Ez a kép is azért érdekes, mert ugye biológiai lényekről beszéltem, és mondtam, hogy ezek nem csak gömbök lehetnek, hanem lehetnek fénylények, lehetnek hologramok is. Itt jelen pillanatban ezen a képen a 1989-es úgynevezett Karácsondi Mária jelenésnek a felvétele látható, amelyet, mikor itt volt a pápa látogatás, az összes dokumentumot az egyház magához vett és elvitte a Vatikánba ennek a vizsgálatát lefolytatni, mármint hogy ez valóban Mária jelenés volt, valóban eredeti dolog lehetett. Ennek ellenére, mert az egy dolog, hogyha az egyház azt mondja, hogy itt Mária jelenés, akkor holnap után búcsújáróhelyét nyilvánítják, ugye Karácsondot, ahova éppen a fehér Madonnához lehet tízezrével zarándokolni évről évre. Ugyanakkor nagyon sok UFO kutató, és végül is én azért mutattam meg ezt a képet, aki azt mondja, hogy elképzelhető, hogy ebben az időszakban itt is egy ilyen hologram vagy fénylény jelent meg ebben a templomban. Az biztos, hogy ezt mondjuk az MT-től kezdve mindenki vizsgálta különböző laboratóriumokban, tehát szándékos összemontírozás nem volt megállapítható, sőt hivatalos igazolást adtak ki a képnek az eredetiségéről. Ennek ellenére azt lehet látni, hogy az oltár előtt egy körülbelül 1 méter, 1 méter 20 nagyságú, egy ilyen Madonna-szerű valamilyen fénylény megjelent, amelyik ott néhány percig látható volt. Tehát ilyen és hasonló lények jelennek meg a lakásokban, jelennek meg különböző területeken, amelyekkel pillanatnyilag még nem tudunk mit tenni. Pontosabban annyit tudunk, hogy ezeket regisztráljuk, feldolgozzuk, és hát a kutatói vélemények szerint ezek valamifajta üzenethordozók, üzenetközvetítők, hiszen azoknak a személyeknek, akik ezeket találkoznak, azoknak adnak át különböző információkat. Igen. Tehát elérkeztünk odáig, hogy elmondtam ugye már két csoportot, és akkor most jön a harmadik csoport, tulajdonképpen az ufonautáknak a harmadik csoportja. Ez a harmadik csoport, ez igazából azok a humanoidok, azoknak az idegen civilizációknak azon küldöttei, akivel a legtöbbet, a leggyakrabban találkoznak végül is az UFO észlelők. Ezeknek az általános magassága az egyes leírások szerint, és azt sem ezzel sem mondok újat, 100 cm, illetve 1 méter 20, 1 méter 30 között található. Érdekes ez a magasság, de az esetek mintegy 90%-ában csak ilyen magasságú leírásokkal találkozhatunk. Ezek között természetesen vannak olyanok, amelyek azt mondják el, hogy valami fajta bőrszerű ruhában voltak, vannak olyanok, amelyek azt mondják, hogy nem, hanem szkafandert viseltek. Van, amelyik szinte csuklyás alakként írja le ezeket a humanoidokat. Egy biztos, hogy ezek után van, ezek iránt van a legnagyobb érdeklődés, de az is igaz, hogy ilyeneket látnak a leggyakrabban azok, akik akár regressziós hipnózisban, akár bármilyen más módján UFO kluboknak vagy egyéb más szervezetek tudomására hozzák találkozásaikat. Itt a képen jó néhány humanoid, vagy igen, humanoid típus található. Egyes vélemények szerint, joggal föltetik a kérdés, hogy lehet az, hogy sok ember különböző típusú humanoidokat lát. Egyes kutatók azt mondják, hogy ahogy itt a Földön kialakultak
a különböző égtájak, a különböző földrészek szerint az emberiség történetében a különböző rasszok, ennek az elvnek alapján a különböző naprendszerekből hozzánk érkező ufonauták, illetve humanoidok ennyiben térnek el egymástól. Ez azért fontos, mert ahogy az előbb említettem, számtalan leírás van, hiszen van amelyik, mint mondtam, szinte törvényszerű, hogy csak a földi légkört úgy tudja elviselni, hogyha saját maga is valamilyen szkafandert visel, de természetesen van olyan, amelyik tud azonosulni könnyűszerrel a földi légkörrel, ennek kapcsán nincs szüksége semmiféle védőfelszerelésre, és hát ezek között található olyan, amelyik mondjuk kisebb vagy nagyobb terjedelmű, kisebb vagy nagyobb fejű. Hiszen a fejméret azért az azt hiszem valamennyi számára rendkívül fontos, mert hát ez aztán egy külön történetet fog mondani. Be fogjuk majd indítani a videót is, mert ehhez is majd mutatok még valamit. De azért menjünk egy kicsivel tovább. Ez érdekes, hogy itt valami nem akarják megmutatni magukat. Köszönöm. 1952-ből származik, Új-Mexikóban készítették ezt a felvételt, valószínűleg szintén sokan ismerik. Itt két FBI ügynök között található egy humanoid, egy idegen civilizáció küldötte. Új-Mexikóban egy űrhajó sérült meg, pontosabban szenvedett katasztrófát, és abból szedtek ki, vagy éppen abban találtak egy olyan humanoidot, amelyet ez a kép ábrázol. Azt hiszem, hogy nagyon sokszor sokan szokták bírálni az UFO felvételeket, amikor egy szem szerkezet repül a magasban, azzal, hogy könnyűszerrel lehet ezeket a hamisításokat végezni, hiszen földobnak egy cserblit, és aztán azt időben lefotózzák, és azt el lehet adni, mint tökéletes UFO felvételt. Egyszerűen azért, mert a képen senki nem látható, egyetlen egy élőlény sem, csak éppen ez a úgynevezett repülő szerkezet, amely mondjuk lehetett feldobott is. Ennek a felvételnek a hitelességét mondjuk az tudja, vagy azt próbálja alátámasztani, hogy azért itt jelen esetben mondjuk az ott látható humanoidon kívül még négy földi személy látható. Ez azt jelenti, hogy legalább öt embert kellett bevonni a csalásba. Azért mondom legalább ötöt, hiszen az ötödik készítette valószínűleg a felvételt. Márpedig, hogyha valamit azt valamennyien tudjuk, hogyha egy olyan titkot, amelyet öt ember tud, akkor azt az egész világ tudja. Tehát, hogyha ez hamisított felvétel lett volna, márpedig az FBI-nek az archívumából került elő, akkor valószínűleg már nagyon sokan támadtak volna ezt a felvételt, bizonyítva, hogy itt is egy hamisítványról van szó. Egy biztos, hogy itt is egy rendkívül kisméretű humanoidról van szó, amely gyakorlatilag csak nem csenevésznek mondhatnám, amely, mint látható, valamilyen ok miatt ott elviszik a helyszínről. Köszönöm szépen. Bejárt a világ sajtót is ez a felvétel, 1949, szintén az Amerikai Egyesült Államokban, szintén egy UFO katasztrófa során teljes sérülés szenvedett szerkezetről van szó, amelyben ráadásul ugye összeégett egy benne repülő ufonauta, egész pontosan humanoid. Természetesen kivették ezt a halott emberkét, összeégett emberszerű lényt, inkább ezt mondanám. Nagyon sok bírálat érte ezt a felvételt is. Akik közelebb vannak, azok jobban látják, akik távolabb messzebb. UFO magazinban már közöltük ezt a képet, meg azt hiszem mások is már láthatták. A hitelességét egy dologgal lehet kétségbe vonni, mégpedig az, hogy ott a férfinek a válla környékén egy fémkeretes szemüvegdarab talál, vagy látható. Márpedig azt hiszem senkinek nem kell itt a jelenlevők előtt mondani, hogy azért szemüveges ufonautát vagy humanoidot még idáig nem ábrázolt senki, vagy legalábbis nem beszélt arról senki, hogy ilyen lehetett. Éppen ezért azok, akik nem hisznek az UFO-kban, azok azt mondják, hogy kérem szépen, ez egy valamifajta kamufelvétel lehet megint, amivel itt kábítják az embereket. Ugyanakkor, akik hisznek az egész UFO-ban, az UFO kérdésben, hisznek az idegen civilizációk létében is, hogy annak az emberei vagy lényei időről időre ide jönnek a Földre, azok viszont azt mondják, hogy kérem szépen ez a felvétel a CIA-nak az archívumából került ki. Az 1949-es UFO katasztrófa során ők végezték ott a
különböző daraboknak az összeszedését. Ők végezték ennek az összeégett humanoidnak a fotózását és kiemelését. Éppen ezért, hogy a későbbiekben az egész ügyet akár nevetségesen lehessen tenni, konspirációs okokból rakták oda ezt a szemüveget, ezáltal bármikor lehet mondani, hogy ez igaz vagy nem igaz. Tehát mindig kétségessé lehet tenni. Egy biztos, hogy a maga felvétel, mint mondtam, a CIA archívumából került ki, és magán viseli azokat a jegyeket, amelyeket az ufonautákról, a humanoidokról tudunk, amelyeket róluk ismerünk. Gyakorlatilag itt egy csoportban álló humanoidot látnak, ugyanazt tudják látni, tehát egy csenevész alak, viszonylag nagy fej, és aztán menjünk tovább, és ezzel elérkeztünk gyakorlatilag a harmadik, illetve pontosabban a negyedik csoporthoz. A negyedik csoport pedig az, amit mondtam már, hogy úgynevezett értelemhordozó robotok. Tudom, ez is egy mindig fantasztikus dolog, mi az, hogy értelemhordozó robotok. Ez is egy nagyon érdekes esetleírás, mert ezek az értelemhordozó robotokkal kapcsolatban azt mondják, hogy ezek nem 120-140 cm magasak vagy 130-asok, hanem gyakorlatilag úgy néznek ki, mint mi. Tehát az esetleírások, vagy éppen a feltevések szerint ezek az értelemhordozó robotok, ezek azok, amelyek leginkább hasonlítanak a földi emberhez, amelyeket, vagy akiket, nem is tudom már, hogy fogalmazzam, hiszen ha robotok, akkor csak amelyeket, viszont mivel tele vannak földi emberi tulajdonságokkal, és elvileg az emberektől alig lehet megkülönböztetni, ezért nyugodtan mondhatjuk azt is, hogy akiket. Tehát, hogy akik nem elég, hogy ilyen kísértetiesen hasonlítanak az emberre, hanem ezek hosszú ideig itt az emberek között is élnek. Ha visszaemlékeznek, ezelőtt másfél hónappal éppen Hargitay Károly egy olyan esetet mesélt el, amikor az Amerikai Egyesült Államokban éveken keresztül élt egy ilyen humanoid az amerikai kormányzat közvetlen közelébe, és feltételezhetően részben technikai, részben társadalmi információ, vagy a fejlődés érdekében adott át akkor információkat amerikai kormányzati köröknek. Ezek között a úgynevezett értelemhordozó robotok között, aztán természetesen vannak az úgynevezett szőkék, amelyek részben ilyen 180 vagy éppen 2 méter magasok, tehát egy picit, mintha magasságban kiemelkednének, de ezek között található meg az a fajta csoport is, amelyet mondjuk fekete embereknek neveznek, akik kifejezetten, hogy úgy mondjam, elegáns öltözékben jelennek meg időről időre, tehát sötét öltönyökben, sötét nyakkendőben, utcán igen gyakran fekete szemüveggel, ezt nem szabad összetéveszteni, ugye most az ózon miatt, vagy az ózonjuk miatt egyre többen hordanak azért sötét szemüveget is, de azért mindenképpen ezek a személyek is emberszerű lényként mutatkoznak, jelentkeznek, és úgy is viselkednek. Azt hiszem, önök előtt ismert Pat Hopkinsnak a neve, aki mondjuk egyik legismertebb amerikai UFO kutató, szintén számtalan regressziós hipnózis, illetve regressziós hipnózisra számtalan esetet vizsgált ki. Az ő elmondása szerint egy alkalommal egy ilyen fekete ember, akkor még nem tudta, hogy fekete, tehát telefonban kapott egy értesítést, hogy valaki rendkívül érdekes esetről szeretne vele tárgyalni, és megmondta az esetnek a nevét, illetve az adott személynek a nevét és telefonban az eset leírását, és ez azért volt fontos, vagy érdekes Bart Honky számára, mert ő a saját elmondása szerint saját maga is csak néhány napja tudta meg ezt az adott esetet, és akkor az adott paciense úgy azt jelezte felé, hogy még soha senkinek nem mesélt a dologról, és ezzel szemben valaki telefonon bejelentkezett, hogy arról szeretne vele beszélni. Igent mondott a telefonálónak, saját elmondása szerint nem is értette, hogy miért, mert először az egy dolog, hogy mondjuk titkos a telefonja, vagy azt hogy tudta meg, de egyébként sem szokott telefonon az első szóra, pláne az, hogy a lakására jöjjön valaki, és ott beszéljék meg az adott esetet. Ennek ellenére számára is megmagyarázhatatlan módon igent mondott. Az adott férfi mintegy 10-15 percen belül ott volt a lakásán, mintha onnan az utcáról telefonált volna csak, és
Egy olyan jó fél-háromed órát beszélgettek az adott UFO esetről, az adott eltérítési esetről, amikor kiderült, hogy sokkal több információt tud átadni az adott idegen Bud Hopkins számára, mint amennyit ő a regressziós hipnózis során a paciensétől megtudott. Így folyt a beszélgetés háromed órát, amikor is az illető felállt és közölte, hogy ő nagyon szépen köszönje a beszélgetést, neki viszont rövid időn belül mennie kell. Hát ott magyarázkodott a baktól, hát utána menni kell, nagyon sajnálja, de olyan jól beszélgetnek, amire közölte, hogy az lehet, de az ő energiatartalékai kezdenek kimerülni. A történetet természetesen nem tudom, hogy mi igaz, meg mi nem igaz, ezt nemrég olvastam, hangsúlyt szeretném, egy amerikai lapban. Ennek ellenére azt sugallja, vagy azt érzékelteti, hogy ezek az emberszerű, hogy ezek a lények valóban emberszerű robotként működnek, funkcionálnak, még akkor is, hogyha lehet, hogy akár itt köztünk is vannak, csak éppen nem tudunk róluk. Vagy nem tudjuk, hogy melyikünk az. Tehát ez volt a negyedik csoport. Hadd nézzem meg ezt. De azért azt hiszem valamennyünk számára az a legfontosabb, hogyha még valami videófelvételt mutatnék arról, hogy ami a legizgalmasabb, tehát a második csoportban ezek idegen civilizációk belső elrendezésüket tekintve, hogy nézhetnek ki, hiszen a legtöbbször ugye mi csak ezt látjuk, hogy valami őrült nagy fejek és különböző nagy szemek. Nézzük akkor egy ilyen videót is. Ez hol van? Középen. Három szögek. Igen. Gyakorlatilag lehet, hogy ismerik szintén ezt a felvételt. Csak egy olyan részt adunk, amiben a humanoidokat mutatják be itt egy RTL-ről felvett filmrészleten, amelyik jól érzékelteti majd, hiszen ez már a nulladik típusukban szerepelt egyszer ez a műsor. Itt egy CIA ügynök mondja el gyakorlatilag a felépítését, hogy hogy nézett ki az az adott élőlény, amelyről készítették ezt a rajzot számítógép elemzéssel. A számítógép elemzés alapján kiderül, hogy a fej az rendkívül nagy méretű. Arról van szó, hogy az ember, illetve a testhez viszonyítva maga a fej, mint egy negyed részét tölti be a testnek, amelyik meglehetősen nagy. Ezen túlmenően rendkívül nagy szemek vannak, amelyek szinte kidüllednek, és teljesen betöltik az egész arc részét ennek a humanoidnak. És ez azért érdekes, mert teljesen eltérő az ember vonatkozásától. Itt mutatja a belső elrendezését. A belső elrendezést úgy kell tekinteni, hogy itt gyakorlatilag a szív és a tüdő az, mintha együttműködne, tehát közös kapcsolatrendszerben működik. A belső szervek azok teljesen növényi táplálkozásra vannak általva, tehát egyszerűen, mintha húst nem fogyasztanának. Ennek kapcsán például az egész vastagbélrendszer hiányzik az ufonautáknak. Itt a fejre megy még egyszer vissza, az agy az egy külön történet is lehetne, mintegy 2500 köbcentire becsülik a humanoidoknak az agyméretét, ez azért mintegy kétszerese a földi emberének, amelyik meg rögtön látható, hogy milyen óriási információt képes hordozni. Nem elég, hogy ekkora, tehát nagyságbeli különbség van, hanem a leírások szerint, ugye, amelyik azt mondják, hogy a földi ember az agyának mindegy 10%-át használja, ezek a humanoidok az agyuknak mintegy 90%-át képesek felhasználni, illetve működtetni. Itt a belső szerveket mutatták, a belső szerveknél az az érdekesség, hogy a vese, az epe, tehát az úgynevezett méregkiválasztó részek szinte össze vannak kapcsolódva, mintha együtt funkcionálnának és lényegesen jobban működnek mondjuk, mint a földi emberi. Ott lehetett látni egyébként, hogy azt a három ujjat, amit a történet elején is meséltem. Azt hiszem, ez már nem is olyan érdekes. Jó, lehet kapcsolni. Nos, ennyit szerettem volna mondani a ufonautákról, vagy a humanoidoknak a csoportosulásáról. Azért mondom, hogy ennyit, hiszen már így is 50 percet beszéltem, és végül is van még
két vendég, és ezt én még csak bevezetésnek gondoltam. Bevezetéshez azért, hogy most hallgassák meg, hogy a pápai szervezetnek a képviselői hogyan kerültek kapcsolatba ezekkel az idegenekkel, és aztán majd a szünet után pedig azt, hogy azokkal a földi emberekkel, akik ilyen és hasonló UFO észleléseknek vagy UFO kapcsolatfelvételeknek voltak vélt vagy valós tanúi, ezekről mi a véleménye egy orvosnak. Köszönöm szépen! Először is nem egyébként bemutatkoznom, Nagy Gábor vagyok Pátláról. Magamról annyit, hogy korábban iskoláim után fényképészként dolgoztam, vagy utána katona lettem. 9 évig voltam katona. A végén repülős irányító voltam Pátlán. Most pillanatban vállalkozó vagyok. Körülbelül 2 éve, hogy megalakítottuk Pátlának, Uponnak a... Közelebb. Beszélni a mikrofonban. Szóval körülbelül 2 éve. Még közel. 2 éve volt az, amikor megalakítottuk a pápai UFO-t. Tulajdonképpen lelkes amatőrökként arra, hogyha környezetünkben különböző bejelentések lesznek, akkor ezt kivizsgáljuk. Hát nagyon sok minden nem történt. Az időnknek az eme inkább azzal telt, hogy a megszerzett szakirodalmat egymás között megbeszéltük, illetve a tudásunkat megpróbáltuk növelni. Tavalyi év szeptemberében volt Ózdon az országos kongresszus, ott találkoztam a Debreceni Központnak a kollégáival, illetve több egyéb személlyel. Addigra már biztos voltam abban, hogy maga az UFO-kutatás így ilyen megközelítésben, tehát egy általános megközelítésben nem fog olyan eredményt hozni nekünk, illetve másoknak sem, amit igazából szeretnénk. Tehát hiányzott egy láncszem. Most amikor én az UFO-kkal foglalkoztam, vagy elkezdtem olvasni, vele párhuzamosan ugyanúgy érdekelt a keleti kultúráktól elkezdve, akár az előző életek, a reinkarnáció, vagy bármi más. És egy idő után, amikor ezek az információk lerakottak, természetes volt, hogy a kettő között valamiféle összefüggésnek kell lenni. Most ennek hatására, illetve a kongresszus hatására, kongresszus volt az a mozzanat, amikor meggyőződtem, hogy jó úton járok, megtanultam a természetgyógyászatot, illetve azon belül is a radiesztéziát. Ezt Majoros Jánostól tanultam meg. Kimondottan azzal a szándékkal, hogy a UFO-kutatásba felhasználjam. Természetesen a egyéb mellékes tudással, az úgynevezett gyógyítással is foglalkoztam, néha most is teszem. Ez pontosan azért volt jó, hogy a kutatások során kapott információkat, vagy egyéb adatokat le tudjam ellenőrizni. Tehát, hogyha a gyógyítás működik, tehát a többi folyamat működik, ami eddig elismert, tehát tudomásunk van róla, akkor a többi eredménynek is jónak kell lenni. Ez később majd fontos lesz. Szóval a radiesztéziát megtanultam, és az én fő kutatási területem az az előttünk élő civilizációknak, az építészeti nyomainak a kutatása, elsősorban itt Magyarországon, illetve a Dunántúlon. Zeniken úrnak nagyon sok jó ötlete ébresztett tovább gondolkodásra, illetve az a könyve, amelyik a Sötét kőkorszak címet viseli, pontosan a hátsó borítóját, ha megnézik, azzal van befejezve, hogy egy 4 földvár, amit úgy neveznek, hogy Vikingvár, Dániában, ha jól emlékszem, egy képzeletbeli összeköttetéssel a görög delfói Jósdával, hogyha összekötjük, az vonalban van, tehát sorban követik egymást ezek az építmények. Szöget ütött bennem, hogy ez a vonal vajon hogy helyezkedik el Európán. Hát ez a vonal itt megy át Magyarországon, körülbelül egy olyan Pozsony-Tihany-Meszék vonalon, és hát adta magát a dolog, hogy ha ez itt van a közelben, akkor ezt meg kell nézni. Hogy valóban vannak olyan építmények a környékünkön, ami beleérik ebbe az úgynevezett lejvonalhálózatba. Hát találtam többet is, vannak kőkörök, vannak kősorok, nem olyan nagyok, mint mondjuk Angliában, vagy közel-keleten, vagy bárhol máshol, de arra mindenképpen figyelemben méltóak, hogy az ember megnézze őket, megvizsgálja őket, és gondolkodja rajtuk. Vannak barlangok is, olyan barlangok a közelünkben, amely úgymond természetes barlangok, de belülről szabályos formációkat mutatnak, tehát derékszögű oldalai vannak, egyenesek, párhuzamosak az oldalak.
ami biztos, hogy nem természetes módon jött létre, ami nem normális csekkövi kiválasztással vagy kioldással jött létre. Most ezeket az építményeket vizsgáltam a radiesztéziával. Annyit tudni kell a radiesztéziáról, hogy bármi mérhető valaminek van önálló rezgése. Tehát bármilyen információ lehívható ezzel az eljárással, ami önmagában rezeg. Na most a gyógyítás során, hogyha valakiről mondjuk diagnózis kell felállítani, és az illetőt, tehát az illetővel nem tudok találkozni, akkor az illetőről úgy tudok egy tökéletes diagnózist csinálni, hogy kapok róla egy fényképet. Ez a módszer működik máshol is. Tehát ezeknél az építményeknél is működött. Korábban csináltam saját részemre archiválásból fotókat ezekről a helyekről. Esetleg érdekli a közönséget, színezni majd kiteszem. Sajnos csak fotóim vannak, diány nincsenek. És megpróbáltam kimérni, hogy vajon kik építették őket, és valóban körülbelül mikor. Mert a helyi múzeumnak az igazgatójával jó viszonyban vagyok. Próbáltam ott is utána nézni a szakirodalomban, hogy valójában van-e valamiféle írásos dokumentum ezekről az építményekről, vagy hová helyezi el a jelenkori hivatalos történész tudomány ezt az egészet. Hát semmiféle kézzelfogható vagy biztos információ nincs az egészről. Nem mernek igazából véleményt mondani. Ez is egy hasonló fehér terület, mint akár az UFO kutatás. Hát a várakozásoknak megfelelően több tízezer évesek ezek az építmények, tehát mindenképpen az kellett, hogy beigazolódjon, hogy egy korábbi előttünk egy civilizációnak a nyomai. Na most, amikor ez a kapcsolat létrejött, tulajdonképpen ez az információ szerzés a helyszínektől, egyik kérdésünk során megtudtuk, hogy ezeket az építményeknek legalábbis nagy részét az úgynevezett Atlantisziak készítették, és kaptam az alkalmon, ha már itt tartunk, tehát Atlantisziak, kérdezik meg őket. Bejelentkeztek, és különböző kérdéseket tettünk fel, vagy tettem fel nekik, hogy ők most pillanatnyilag, és nem persze gondolok, hanem mondjuk ebben az évtizedben, vagy akár évekre, járnak itt a környéken, úgynevezett UFO-kon, vagy akár egy más szerkezeteken. Természetesen mondták, hogy igen. Hát adott a lehetőség, hogy hát van-e arra mód, hogy mi találkozzunk velük. Hát végülis ez a dolognak a lényege, mindenki ezt szeretné. Hát pozitív választ kaptunk. A helyszínt azt ők választották meg, tehát megmondták, hogy hol. És az időpont az át volt bízva. Én szóltam a hálózaton belül mindenkinek, akinek lehetett, hát ez hír futótűzként terjedt, úgyhogy 21 ember jött össze, ez december 5-én volt délután 1 órakor, szombati nap, lévén ugye akkor mindenki ráért, voltak férfiak, nők, gyerekek, elég sokan. A helyszín az ugye nem Pápán van, hanem mondjuk Veszprém irányába, Bakonyba. Egy tisztás, kiment ez a 21 ember, én nem voltam ott, mert tehát családi okok miatt nem tudtam kimenni, nem értem volna haza egy esküvőre, viszont a lakásomból pontosan az emeleti erkélyről látni ezt a helyszínt. És otthon próbáltam követni vizuálisan a dolgokat, meg a radiesztéziával mértem az eseményeket, hogy mikor mi történt. Hát otthonról én annyit láttam, hogy az adott időpontban, tehát 1 órakor, a felhőzet az kb. 9-8-nek felettnek, tehát majdnem teljesen be volt borulva. Felhőlap az kb. 1000 méter lehetett. A nap állása, mondjuk, hogyha Pápáról nézem, akkor kb. Ajka felett lehetett abban az időpontban. Ennek ellenére volt még egy fényes objektum a felhők között, Herend irányában, tehát egy ilyen 20-25 fokos különbségben. Tehát két nap nem lehet, ez már egyértelmű. És azon a helyszínen, ahol ők voltak, tehát amiképpen a térképen, ahol beazonosítottuk, a helyszín fölött volt oldalnézetből egy nagyon lapos, egy lencséhez hasonló felhő. Egy szürkés-kék kék felhő, fehér kontúrral. Az időpont ugye 13 óra volt megadva, addig ez a különös formáció nem nagyon tűnt fel a felhőzetből, mert együtt mozgott a felhőkkel, viszont 13 órától egy rövid ideig ez a felhő megállt, a többi felhő viszont tovább mozdult, és utána is különböző fényjelenségeket lehetett látni, mást nem lehetett látni vizuálisan. Tehát ez körülbelül
tőlünk Pápától majdnem 40 km, hogyha beazonosítom a helyszínt, úgyhogy ez is szerencsé, hogy egyáltalán egy tiszta idő volt, hogy láthattam valamit. Ennek ellenére a pálcával mértem otthon a folyamatot, hogy mikor mi történik, és másnap, amikor találkoztam a kint lévő csapattal, akkor teljes megdöbbenéssel vettem észre, hogy mindenkinek ló füle farka, úgymond, hogy teljes csalódottság volt rajtuk, meg egy ilyen zavarodottság. Hát nem értettük az egészet. Annyit el kell mondani, hogy akik kimentek, sajnos nem csak azok mentek ki, akik, hogy Isten igazából kutatók, hanem voltak közöttük olyanok is, akik kíváncsiságból mentek ki, sőt olyan is volt, aki azért ment ki, hogy ez egész nem igaz, meg hülyeség, de azért kimegy. Ennek megfelelően két csapat alakult ki ott a tisztáson. Volt egy 6-8 fős csapat, aki az úgynevezett hívőkből állt. Ők a tisztásnak egy másik részén voltak, mint a többiek, akik hangoskodtak, hülyeskedtek, nem is nagyon érdekelt őket a dolog. Most ennek megfelelően alakult az, hogy ott kint a helyszínen egy társaság mit gondolt, vagy mit érzett, vagy mit látott. Megjelent egy furcsa felhő az ő szemszögükből, mesélem most el. Tehát megjelent egy furcsa felhő a helyszín felett, és olyan érdekes, pirossas, narancsárgás vibráció volt mögött egy ilyen gömbszerű valami, egy pulzálás. És ez volt az a pont, amikor vitatkoztak is a kintják, hogy ez most természetes jelenség vagy nem. Ők sajnos úgy látták, tehát pontosan napirányban voltak, hogy ők azt a napnak is vélhették volna, mert ők a napot nem látták, pont ennyire volt a két fényjelenség. Most azok, akik hittek abba, hogy nem hiába fognak oda kimenni, azok úgy érezték, hogy valóban az több volt annál, mint a napnak a játéka, és kész. Na most elég sokáig kimaradtak, mert végül is tényleg nem tudták eldönteni, mi történt velük. Amikor hazajöttek, én másnap beszéltem velük, illetve kimértem a rajtuk lévő aurának a különböző tulajdonságait. Egyfajta, tehát bióval mérhető egyfajta minimális radioaktív szennyezettség mindenki mérhető volt, és a helyszínen, amikor hazajöttek, akkor egy ilyen 9 méter átmérőjű kör lenyomata látható volt a fügön is. Nem emlékezett senki semmire. Tehát körülbelül 5 perc esett ki mindenkinek az életéből, a tudatos szinten. Na most két nap telt el azzal utána, hogy vártunk arra, hogy majd csak eszükbe jut, nem történt semmi. És kíváncsiak voltunk arra, hogy most megbolondultunk, vagy tényleg történt valami. A Váci Lajos, aki a Trufornak a vezetője, Pápán, ő korábban nagy kontrollal foglalkozott, megpróbált azt, hogy visszamegy időbe, és akkor lepörgeti ezt a filmet, hogy tulajdonképpen mi történt ott. Na most elég nehéz volt, tehát nem volt egyszerű az a dolog, és őnek is csak az első pár másodperc jött be. Ő arra emlékszik, hogy ez már az agykontroll alatt jött le neki, hogy amikor ez a pulzálás elkezdődött, akkor ez egy vörös gömbbe ment át, és a szárnyas kígyónak a jelét vette fel ez a hologram tulajdonképpen. Aki ismeri, azt tudja, hogy egy körön átbújó kígyóról van szó, meg két szárnyról. Régi Egyiptomtól elkezdve nagyon sok korábbi civilizációban van erre utalás, hogy mi ez. Ez jelent meg holografikusan, és ez mindaddig ott volt, amíg a jelenség tartott. Utána nagyon alacsony szinte a fáknak a magasságába egy kicsi, kb. 9 méteres, ilyen sötét, szürk és fekete csészárformájú valami elsuhant a fejük felett, illetve egy ilyen teljes kört tilt le, és el is tűnt. Na most idáig tudott elmenni a kontrollal, és utána megállt teljesen. Gondolkodtunk azon, hogy az egész ez nem igaz. Szóval tudatalattunknak a saját kivetülése lehet. Túl sokat olvastunk, túl sokat foglalkozunk a témával, hogy ezzel nem érdemes így foglalkozni, mert bolondok házat fogunk kikötni. Ennek ellenére azért egy páran folytattuk, egész pontosan 5-en. Többször kimentünk a helyszínre később. Ugye a pálcát használtuk utána folyamatosan, és többször kimentünk a helyszínre újabb időpontokba, hogy valami információ legyen arról, hogy mi történt. Hangosabban tessék beszélni. Jó. Az az egy dolog itt mindig tovább bennünket a kezdetekben, amikor mi nem tudtuk, hogy tulajdonképpen valós jelenségről van szó, hogy
A többiek, tehát az ötünkből négyen, akik soha nem végeztek el semmiféle tanfolyamot, se bióba, se radiesztéziába, attól a naptól kezdve ugyanúgy mérőképesek voltak. Lehet, hogy nem volt meg hozzájuk a felkészültségük, tehát a technikát nem tanulták meg, de a képességekkel rendelkeztek, és az energiaszintjük az óriási szintekre emelkedett. Hát az energiaszintekről csak annyit, egy átlagembernek, gyerekeknél mondjuk 25 ezer az energiaszint, ez mehet fölfel egész 30-40 ezerig, ez az illetőnek az egészségi állapotától is függ, illetve az életkorától. Ez egy átlagos dolog. Ez egy elméleti szám, tehát nem kell vele, hogy foglalkozom, miért ennyi, ennyi. Nem tudom, mit tanulta. Én is, más is itt tanulta. Ez a rendszer, ez így működik. Na most azok, akik úgynevezett természetgyógyászok, vagy valami hasonlóval foglalkoznak, és egy bizonyos fajta szintű beavatáson túl vannak, ezt az energiaszintet egy beavatás során nekik felemelik 1 milliárdra. Ettől is létezik az, hogy bizonyos képességekkel rendelkeznek az átlag emberekhez képest. Na most önállók ez az energiaszint emelkedés, anélkül, hogy bármiféle tanfolyamra elmentek volna, vagy tanultak volna, automatikusan megjött, ugye nekem megvolt, és innétől kezdve, amikor csak a témával foglalkoztunk, ez az energiaszint óriási léptékben ment felfele. Volt olyan társunk, akinek megjött közben a tiszta látása, volt olyan, akinek megjött a tiszta hallása. Ez mind olyan dolog volt, ami erősített amellett, hogy végül is, amit csinálunk, emögött valami van, ezt mindenképpen folytatni kell, ezt a kutatást, bármi is legyen ez. Legyen ez a szellemek játéka, vagy bármi más. Na most, a végén nagyon nagy számok jöttek össze, december végéig körülbelül 7000 milliárdig tudtuk mérni az energiaszinteket. Tehát az az 5 személy, aki együtt csinált, annak automatikusan mindig egyforma volt az energiaszintje. Közben csináltunk közben az egyik kirándulásunkon a helyszínen egy ilyen energia zubatagot magunkra. Az abból állt, hogy öten körbeálltunk egy fát, amit ők mondtak meg, hogy ott valami van, vagy valamit fogunk kapni tőlük. És az energiacsövet mindenki magára kialakította, magára hoztam, hogy közösen csináltunk egy közöset. Hát annyit kell tudni, hogy december végén, mondjuk a fél méteres hóba, mínusz nem tudom hány fokban, nagyon kutya idő volt, nem fáztunk, hát nem vetköztünk le, mert annyira melegünk nem volt, de fizikai érzékkel is mérhető volt az a hő emelkedés, ami belülről jött az emberből, meg egy kellemes bizsergés volt, meg amit az ember ilyenkor érez általában. Na most, mikor eljöttünk, akkor dombtetőről visszanéztem, illetve a Lajossal visszanéztünk a fára, egy ára kivirágzott a fának ennyi idő alatt, egy fél óra alatt. Úgyhogy ez egy érdekes dolog volt. Na most ezzel tudtuk mindig korrigálni, illetve mérni magunkon, hogy hol állunk. Tehát az energiaszinteken, illetve a gyógyítások során kontrolláltuk magunkat, hogy hol áll a szervezetünk, egyáltalán szellemileg hol állunk, mert több időszak volt, amikor komolyan fontolgattuk azt, hogy felkeresünk egy pszichológust. Ugyanis ez azért nem egy természetes dolog, ami mondjuk egy ilyen belecsukkan az ember. Szóval nehéz ezt feldolgozni. És ahogy előre haladtunk, illetve az időpont is ment január fele, a srácoknál egyre több információ szabadult fel az energiaszint emelkedéssel párhuzamosan. Tehát, hogy valójában mi történt kint a helyszínen. És később, hát nem mozaik, tehát nem filmszerűen, hanem mozaikszerűen az egész eseményt már le tudták írni, illetve el tudták mondani. Az történt, ami ezután, tehát a szürke csészei után, hogy a fejük felett a felhő kitisztult, egy mi általunk szállítóhajónak tett nevezett űreszköz lemögött fennbutt a felhők között. Én azt kell tudni, hogy 3 csészei fér bele, tehát 3 leszálló egységgel rendelkezik, tulajdonképpen ez adja meg a saját hajtóművét is, ebből egy csészei leereszkedett. Szőkék léptek ki belőle, egy férfi és egy nő. Nem titok. Jennifer, az egyik, az. Krisztián, a másik. És a Váci Lajosnak adtak át telepatikusan információkat, tehát nem fizikai értelemben volt beszélgetés, mert mondták neki, hogy nem fog emlékezni semmire. Felvitték a csészára, megmutattak neki különböző eszközöket, kezdve a
az energia kinyelésére szolgáló konvertertől az irányító berendezéséig, a pulti műszerekig, bármit. Egy pár információt adtak neki át, ami időpontokra vonatkozik, ami előttünk áll még, és elbúcsúztak, és visszamentek. A űrhajó elment, a felhők összezárultak, a pulzáló hologram eltűnt, és ettől a perctől kezdve megint mindenki lényei, a tudatos szinten működött minden. Ez körülbelül 5 perc lehetett. Na most annyit tudtunk meg az esetből, hogy amikor az első hajó megjelent, az egy másik társaság volt. Ők tettek egy programot, adtak be a térnek azt a pontját egy kicsit meggörbítették akkor. Annyit értek el vele, hogy az embereknél, a kintieknél, ami információ bejön a szemük köz, az automatikusan a tudatalattiba kerül, tehát nem a tudatos szintre, nem érik át az egészen, viszont valahol megvan. De olyan mélyen, annyira blokkolva, olyan programot tettek be, hogy kinkeserrel jött fel. És van olyan, hát a többségnél még most sincs fent, szóval még most sem emlékszik, hogy valójában mi volt ott ki. Ennyi a történet, hát ugye azóta a kapcsolatunk folyamatos, elsősorban telepatikus szinten. Kaptunk tőlük további információkat arra vonatkozólag, hogy a környezetünkben kik azok, akik még érintve lehetnek ebből a kapcsolatból egy további folytatásra. Ez a társaság, ez bővül napról napra, de szóval nem olyan szinten, hogy ez egy őrület lesz, vagy pedig egy új vallás, hanem erről van szó, mert nem vagyunk sokan, szóval 10-20-an körülbelül. De mindegyik őkkel történt valami olyasmi, amit könyvekből lehet olvasni, tehát éjszakai jelenetek, teleportáció, különböző műszaki eszközöknek a bemutatása. Szóval mindegyik őjük átesett valami. Vannak olyan srácok, akik ki vannak képezve űrhajó vezetésre, jártak különböző bolygókon, holdon, ismerik a felépítését ezeknek az űrhajóknak a fajtáját, sok mindent megmondtak nekik. Na most, ez egy elég hihetetlen, tudom, meg elég furcsa, de ez számunkra is elég sok problémát okozott, hogy ez valóban olyan dolog, aminek van valós alapja, vagy pedig valamiféle játék, kozmikus játék akár, vagy földi. És sokáig nem akartunk mi ezzel kilépni kifele, mert nem az a szándékunk, hogy ebből hogy is mondjam, szóval siker legyen, vagy bármi más, nem az a célja ennek a kapcsolatnak. Azt szeretnénk elérni, hogy amiket kaptunk tőlük információt a kozmikus rendről, amit mi úgy hívunk, hogy a harmónia törvénye, ezek tartalmaznak történelmi ismereteket is, meg tartalmaznak műszaki ismereteket is. Hogy amikor az első műszaki berendezés elkészül, és azt be lehet mutatni, akár itt is, vagy bárhol, és az működik annélkül, hogy bármiféle vezetéket, vagy bármiféle külső földi energiát becsatornál, és abból még villamos áramot is nyerünk, akkor onnitól kezdve van jogunk azt mondani, hogy íme ez meg ez történt, mert addig ez nem hiteles. Illetve hiteles azoknak, akik elviszik. Alapvetően nem hit kérdése ez az egész, maga az UFO kérdése, hit kérdése, ismeret kérdése, ki milyen szinten bírja az információkat. A kapcsolatunk az már folyamatos. Többször kaptunk visszaigazolást idegenektől, tehát úgy idegenektől, tőlünk független emberektől. Voltunk márciusban Debrecenben egy előadást tartani, ott kerestek meg soha nem látott személyek bennünket azzal, hogy amit olvastak a debreceni naplónak az idegen oldalán rólunk, annak hatására voltak hajlandók egyáltalán beszélni azokról az élményekről, amin átmentek, addig még a lakonaikkal sem beszélték meg, és odajöttek, bemutatkoztak, anyagokat tettek le, ami párhuzamosan ilyenkével, szóval nekem ez volt az első igazi visszaigazolás, hogy még se csinálunk valami hülyeséget, mert ezt tőlünk függetlenül is mondják, hogy valami van a dolog mögött. És nem valami van a dolog mögött, hanem egy óriási terv van a dolog mögött, ami most már kezd kirajzolódni, vagy kezd egy kicsit derengeni, hogy Atya Isten, mi lesz itt. Szóval nem hit kérdése ez tudás kérdése elsősorban, hogy ez így van. Szeretnénk azért a jövőben olyan dolgokat is bemutatni, ami ezt a történetet majd utólag hitelesíteni fogja.
és hát gyűjtjük azokat a kollégákat, akik valamilyen módon szintén kapcsolatban vannak velük, mert ez így kerek, ezt csak úgy tudjuk megoldani, hogy ha közösen csináljuk. Ezt eddig sokan próbálták külön-külön, nem egészséges, mert sokáig tart. Hát a lényeg ennyi. Majd gondolom, hogy is lesznek kérdések. Én most azt javasolnám, hogy mielőtt szünetet tartanánk, hogy az elhangzott két előadáshoz, ha valakinek kérdése van, azt most tegyek meg, azokra válaszolunk, és aztán tartanánk szünetet. Tessék, parancsolni. Én azt szeretném kérdezni, hogyha annyira igaz az, hogy kapcsolatot tartanak velük és léteznek, akkor ezt ők maguk miért nem teszik annyira nyilvánossá? Miért ilyen titokzatos, hogy egy-két ember tud róla? Jó, ez az ők azok. Az ők alatt azt kell érteni, hogy a külső tér lakói, akár. Úgy, mint ahogy mit. Megjelenünk ők, jó. Miért nem akarnak így megjelenni? Mind az ő formájukban, bármilyen legyen. Na most azok számára szerintem, akik keresik az ő kapcsolatukat, meg fognak jelenni. Ha nem is mindjárt fizikailag, de mindenképpen életjelet adnak magukról, ha olyan módon, hogy éjszaka álomformájában, illúzió formájában, vagy akár fizikailag is, tehát hangokat lehet hallani lakásba, fényeket, szavokat, bármit. Ők akarnak velünk kapcsolatot teremteni? Ők tartják a kapcsolatot velünk, nem csak akarják, ezt tartják is, azonban ez egy akkora kozmikus játék, hogy ez nem olyan egyszerű, hogy elképzelik, hogy gyertek, aztán itt vagytok. De miért? Ha egyszer a technika egy adott, és azt mondjuk, hogy ők olyan különbek és olyan fejlettek, akkor én nem hiszem el azt, hogy az ne tudna úgy megjelenni, mint mi. Meg tud. Bármilyen nyelven beszél, ha egyszer a technikájuk olyan, akkor lefordítják. Vagy jó, oké, ne beszéljen. De az nem igaz, hogy nem tudja azt olyan, mint akár a mozi, a tévé, vagy bármi, miért nem így jelennek meg, hogy azt mindenki lássa. Miért csak aki éppen el akarja azt hinni, vagy éppen, hát nem tudom, szerencsés vagy szerencsétlen, nevezzem, hogy találkozik vele. Ez nem szerencsés kérdése. Mindenki maga keresi meg, hogy mit akar az életével kezdeni. Na most ők nem avatkoznak be. Lehetővé teszik azok számára, akik keresik a kutatásban a dolgok mögött a rendet, vagy az elvet, hogy maguk találják meg. És akkor mit céljuk mit ők tanítanak bennünket. Mit céljuk vele? Ők tanítanak bennünket arra, hogy ne a hétköznapok eddig élt valóságát éljük tovább, hanem túl tovább gondolkodva az egészen. Bizonyára többiek, tehát az itt lévő közönségnek a nagy része hisz abban, hogy léteznek szellemek, hogy léteznek rajtunk kívül olyan szintek, olyan dimenziók, amit még ha nem is tudunk, de elképzelni talán el tudjuk. Na most ez valószínű, hogy rövid időn belül általános lesz, hogy ez tényleg így van. Az egyik céljuk biztosan ez, hogy az egész világnak akár valláson belül, akár anélkül megváltozzon a világnézete. Ne róluk, a világról. Mindenképpen szükséges a fejlődésünkhöz az, hogy pszichikailag, vagy bármilyen szinten, ami természetesen hozza az erkölcsi szintű fejlődést is, kicsit fejlődjünk, mert az összenükben nem tartozunk azok közé, akik meg megbíznak. Én ezt tudom mondani. Köszönöm. Egy pillanat. Hangsúly szeretném, én az is saját ismereteim szerint én nem állok egy kapcsolatban idegen civilizációkkal, bár legutóbb, mikor innen mentünk vissza, Hargitai Károly ezt mondta ki, viszont rendszeres napi kapcsolatban áll már lassan velük szintén, azt mondta, hogy majd el fog jönni ennek is az ideje. Nos, én, tehát elsősorban én irodalmi és olvasmány élményeim alapján tudom azokat a következtetéseket levonni, amiket én mondok. Az én véleményem az, hogy, és tulajdonképpen ezt támasztja alá nagyon sok megjelent írás, meg tanulmány, és nagyon sok személyes élmény, mármint nem az én, hanem a másoké, hogy jelen pillanatban még ott tartunk, amint azt korábban is elmondtam, hogy az idegen civilizációk küldöttei vagy tagjai, tehát ezek a humanoidok vagy ufonauták, a földi emberrel a mi akaratunktól, szándékunktól gyakorlatilag függetlenül veszik fel a kapcsolatot akkor, amikor ők akarják.
nagyon egyetértek a kérdéssel, hogy miért pont azzal, a személlyel, miért pont olyan módon, ahogy ők akarják. Jelen pillanatban ez egy rendkívül, tehát férfiasnak kell bevallani, hogy ez egy rendkívül homályos és fehér folt, tehát nem tudunk erre magyarázatot adni, hogy miért ilyen módon adnak át információkat, miért ilyen módon, hogy mondjam, végzik az emberfők idézőjebb kiművelését, és hogy kik azok a kiválasztottak, akiket kiválasztanak. Reméljük, hogy előbb-utóbb meg fogjuk tudni, de pillanatnyilag senki nem tud erre még exakt magyarázatot adni. Köszönöm, legközelebb találkozik vele kérdésre. Tessék, parancsolni, Fátor. Ja, ez a tekintet. Annyi volt a kérésük, hogy se videót, se fényképezőgépet ne vigyünk ki a helyszínre. Nem próbáltunk. Terve van véve, remélem, hogy még ebben az évben tudunk valamit mutatni, de valami mást, szóval nem olyat, hogy most ott valamit látszik, meg van egy fényes pont, valami mást. Nem rajtunk múlni. Tessék! Csak azt szeretném megkérni, illetve azt szeretném nyugtázni, hogy végső soron eléggé szolidan hallottuk ezt az előadást, de azt hiszem sokkal mélyebb és többre tartom a mögött, de egy kicsit jól esik megmutatni azokat az embereket, akik viszont hasonló cipőbe járnak, mert így Győrben is nekünk is van egy társaságunk, aki hasonló dolgokat él át, és ez a kis elszigeteltség azért rossz, mert nem emlék feltesz ezt az ominózis kérdést, hogy nem vagyok el lassan, vagy nincs-e valami bajom, nem kell pszichológushoz menni, mert ez egészen máshogy működik, mint jelenleg a földi talajonállapot ember gondolná. Na most a másik pedig kapcsolódik, amit a hölgy is mondani, úgy érzem, hogy ez valóban ez nem mindenkinek, ez egyfajta tényleg, ahogyan is mondta, kiválasztódással működik, másik pedig egy érettségi fog. Ha az embernek az a késztetés és a kényszere megjelenik, amit tényleg nem tudjuk, hogy indul, ez beindul. És ide nagyon szorosan kapcsolódnak hozzá ezek a bizonyos meditációs technikák, és hát óhatatlan bejönnek vallási kérdések, és nagyon, nagyon érdekesen működik, de számunkra pedig ismeretlenül. Csak azért nagyon jó, ha erről mindig beszél mindenki, mert akkor kiderül arra, hogy nagyon sokan, végülis nagyon sokan vannak, akik valamilyen módon kapcsolódnak az ön által is elmondottakhoz, és igenis létező dolgok, mert amiket a rajzokról és átadásokról mondani, ez ugyanígy történik máshol is, és tényleg vannak, és jönnek ezek. Erre csak annyit tudok megerősíteni, hogy ez globális, ez nem miattunk van, meg nem mi csináljuk, mi is csinálhatjuk, én csak annak örülök. De biztos, hogy rajtunk kívül, meg az itteniekkel kívül nagyon sok ember érintve van. Lehet, hogy nem mer róla beszélni, vagy nem is hiszi el, mert találkoztam olyan emberrel, aki azt mondta, hogy tudja, hogy mi történt vele, mit tudom én éjszaka, más eset, elmondja nekem, hogy mi történt, leír mindent, és a végén az utolsó mondat, de nem hiszem el. Hát akkor... Sok esetben nem a pozitív szinten, hanem alfában, vagy tétában, vagy ezekben a szinteken lehet jobban ezeket. Van még kérdés? Igen, kérdés. Tessék, parancsolj! Szeretném az előzőhöz hozzáfűzni. A dimenzió váltással így elképzelhető a találkozás, de azon kívül, hogy megmarad fényképpel, úgy nem. Ez egyértelmű. Memóriából törlik, hogy találkozott valaki valakivel, de az, hogy maradandó élmény maradjon belőle, az képtelenség, mert akkor megváltoztatná a folyamatosságát a történelemnek. Hát én vitatkozok azzal a dologgal, hogy van-e joguk megváltoztatni. Szerintem van joguk, mert megváltoztatják a történelmet most is. Különben nem lennék itt, vagy a többi társam miért lesz, vagy miért van kiképezve bizonyos dolgokra. Miért mutatnak meg nekik hajókat? Miért mutatják meg nekünk azt, hogy most is például a környékünkön hány hajó parkol valahol? Nem a mi dimenziónkban, egy másikban. Ezt megmondhatják, illetve megmondhatják, nem megmondták. Akkor el fölött, vagy el mögött mindenképpen kell egyfajta tervnek, egy magasabb intelligenciának lenni, aminek valami szándéka van azzal, hogy ő ezt nekünk elmondta. Ránk bízta, hogy ezzel mi mit kezdünk, ezzel az adattal, ezzel az információval. Biztos, hogy nem olyan módon van a beavatkozása, hogy átlag ember gondolja, még nem tudom, hogy van, de van beavatkozás. Nem tudom. Én csak pontosítani szeretnék, a történelmet nem tudják megváltoztatni, a fejlődést. A természeti társadalmi fejlődés lehet megváltoztatni, a történelmet az csak hamisítani. Nem, hogy egy öngyebb hozzátennénk, hogyha ők visszajönnek a jövőből, teszem fel. Tehát azt már tudják, hogy mi lesz akkor. De az számunkra az akkor is a fejlődés.
az számunkra még nem történelem, az történelem az, ami már elmúlt. Igen, ami előttünk áll, az fejlődés. De a kapcsolatot nem lehet akkor fölvenni a helyi személyekkel a jövőből. Hogyha figyelte az elmondásomnak, ez az úgynevezett harmadik elméletre igaz, az elsőre és az első kettőre nem, mert ott igenis információ átadással az előttünk álló fejlődés meg lehet változtatni. Tessék, parancsolj! Konanában talált Stenomyosaurus evolúciójának a modellezése során az ember evolúcióhoz hasonlóan ugyanazt az eredményt kapták, amik tehát hasonlítanak ezekhez a sauroidokhoz? Igen, teljesen jó a kérdés. Olyan, tehát a számítógépes elemzések és teljes képi kirajzolás alapján tulajdonképpen egy sauroid és ember keveréket kaptak, amelyik inkább hasonlított a dinoszauruszokhoz, mint a mai élő emberhez. A másik kérdésem pedig az lenne, hogy a Roseláni lezuhant UFO-ban két fajta lényt találtak az én ismereteim szerint. Az egyik az teljesen sauroid jellegű volt, illetve három azok közül, amelyeket kiestek a járműből. Egy pedig humanoid volt, amelyeket kihoztak, legalábbis én. Hogy ez valóban így van? Igen. Most akkor azt megmondom, hogy az én olvasmányi élményeim alapján. Az, ami Roosevelt-ben történt, ott az igaz, hogy több földön kívüli lénynek a tetemét találták, azok egy típus családba tartoztak. Hanem az, amire ön céloz, az gyakorlatilag egy évvel később Új-Mexikóban ugyancsak egy katasztrófa történt, ott egy másik típus találtak. De Roosevelt-nél, illetve Roosevelt-nél kifejezetten csak egyet, az én ismereteim szerint, tehát nem volt két típus. Ott kifejezetten az a fajta humanoid volt, amit mi ismerünk, tehát ez a szürke, tehát szürkésű, bőrruházatszerű, inkább nem is azt mondanám, hogy bőrruházat, hanem minthogyha olyan ruha, amelyik egyben a test is. Ezt azért kérdeztem, mert a boncolási jegyzőkönyvek adatai szerint az egyik közülük, amelyik 112 centi nagy volt, az annak a belső szervei teljesen olyanok voltak, mint egy 8 hónapos embrióé, csupán a méretei. És a koponya és a lány mérete volt hát rendkívül nagy, viszont a szervei azok olyanok voltak, mint egy 8 hónapos embrió. Ez, hogy 8 hónapos, ezt nem tudom megmondani. Egy biztos, hogy általában ezek, tehát a nemzetközi irodalom szerint ezeknél a humanoidoknál a kor a földi életkornak szinte háromszorosa. Tehát a leírások szerint nem ritkák a mondjuk 200 éves humanoidok sem. Sem, ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ha valami ilyen egész picit, tehát hogy egy ilyen fejlettségi szervezetet találtak, ez olyan, mint hogyha ha nem is 8 hónapos, de néhány éves emberről, vagy gyermekről, vagy nem is tudom azt, amit már nem csecsemő, de azért gyermekről lenne szó. Kétségtelen, hogy az egyik, jelen esetben tehát ennek a rózsáti eset során, az egyiknek a szervezete, vagy a boncolásnál az derült ki, hogy a lényegesen fiatalabb, vagy kevésbé fejlettséget mutatott, mint a többié. Ebből azt a következtetést mondták le, hogy ez valószínűleg lényegesen fiatalabb, de más nem tudtak megállapítani. Azt még, igen, ezt itt közben segítenek a... Azt, amit meg érdemes elmondani, és ezt tulajdonképpen a saját mondatom során elfelejtettem, hogy rendkívül érdekes a nemi szerveknek a kialakulása ezeknél a humanoidoknál, bár hozzá kell tenni, hogy itt is azért vannak egészen eltérő vélekedések. A legáltalánosabban az irodalom, legalábbis az én olvasatom szerint azt mondja, hogy nagy részt elkorcsosult nemi szervekről van szó, mert minthogyha nem úgy használnák, ahogy a földi emberek, éppen ezért fordulhatnak elő azok, amiket ugye olvasmányokban, könyvekben gyakran vissza lehet hallani, hogy igen gyakran ezért nőkben mondjuk beültetnek petesejteket, vagy végül is férfiakat azért visznek el, hogy azoktól spermát vegyenek. Az egy dolog a genetikai ütlet, a másik sokkal inkább azt mondja, hogy egyszerűen azért, mert az elkorcsosult nemi szervek, tehát mivel nem teszi szükségessé az állandó használatot, vagy igénybevételt, más nem tudok erre jobb szót mondani. Gyakorlatilag ez az évszázadok, évezredek során okozott egy ilyenfajta változást is.
De hát majd tegyenek fel ilyen kérdéseket Szilágyi Máriannak. Hát, ha jobban tud válaszolni a pszichológus eszével vagy fejével. Tessék, parancsoljon. Egy pillanat megkérdezném, hogy hány kérdés van, mert én azt szeretném, ha mondjuk még három kérdés lehetne, és aztán szünetet tartanánk, utána kerülne sor a következő előadásra, akkor utána ezekre a kérdésekre, és hogyha még mindig valakit nagyon érdekel, nem tudom, este 10 órakor, akkor még nagyon szívesen itt maradok. No, tessék. Én hangsúlyozom, hogy én nem vagyok szkeptikus, és nyitott vagyok a kérdések irányba, nehogy azt hiszem, hogy én információt. Én is elkezdtem utána járni ezeknek a dolgoknak. Na most egyetlen bajom van, valahogy segítsenek rajta. Következő a gondolat. Az összes információ, ami ebben a témában megjelent, az tömegkommunikációs eredetű. Ön is olvashatta, ám ezt, hogy olvastam, láttam, videófelvétel, NASA-tól, innen ez mind tömegkommunikáció. És mint tudjuk, a tömegkommunikáció egy borzasztó profitérésük van, igaz? Tehát egyszerűen nem tudom én azt elképzelni, hogy amiket itt látunk, olvasunk, hát világos, majd természetesen írunk egy olyan könyvet, amit önök fantasztikus, miket talál Jézus, és el lehet adni. Ha értik a kérdést, értik a problémát, amit egyszerűen tévében, szóval borzasztó, ez nem tudom, ez teljesen bevallani. Valamit mondjon erre, mert nem tudom megnézni. Minden mondom, ez szólok, rádió, tévé, sajtó, és ez mind jó. Én igazából csak nagyon röviden, aztán utána átadom Szilágyi Máriának. Én nagyon örömmel, engem személy szerint örömmel tölt el, hogy az itt ülőknek jelentős részével a múlt hónapban is találkoztam, meg előtte is találkoztam, tehát nagyon sok ismert arcot látok. Most erre azt kellett mondanom, hogy az önére nem emlékszem, még akkor sem, ha felrakom a szemüvegemet. Ezt nem megbántásként, szóval. Na, csak azt akarom érzékeltetni, hogy például aki a legutóbb itt volt, annak például azt tudtam mondani, hogy Japánból sikerült beszerezni olyan Japánból és a NASA-tól olyan vadonatúj, hangsúlyozni, dokumentumokat, dokumentumértékű fotókat, aminek most itt nem tudom mondani azt, hogy mert mondjuk most nincs itt nálam, hogy SG2486/622 bárki számára hozzáférhető és kikérhető a NASA archívumából az úgynevezett szabad tájékoztatási törvény értelmében, amelyek végre valóban, hangsúlyozni, valóban valós UFO felvételeket mutattak, és gyakorlatilag az ténylegesen igaz, hogy ilyen csak néhány tucat van jelen pillanatban általában közkézen, vagy éppen különböző archívumok birtokában, mert valamilyen ok miatt, annak ellenére, hogy mondjuk bizonyos országok dollármilliókat költenek idegen civilizáció kutatására, mert ez talán az ön számára is, meg minden jelenlő számára világos, hogy bármennyire hisszük, azért erre komoly dollármilliókat költenek, hiszen nem csak mondjuk az egykori szovjet, most mondjuk orosz űrkutatási hivatal, vagy mondjuk nem csak a NASA költ ilyenre, de hát nagyon jól tudjuk, hogy van SETI program, fölküldték a Voyager űrszondát, és hát aztán sorolhatnánk. Tehát hivatalosan beismert kutatások is folynak, az egy külön történet, hogy ezeknek a kutatásoknak miért nem ismerjük meg az eredményét. Miért mindig csak azt tudjuk meg, hogy most sem tudtunk meg semmit, aztán időről időre kiszivárognak bizonyos hírek, és aztán a kiszivárok hírek alapján ki lehet kérni bizonyos dokumentumokat, és akkor abban valóban benne van, hogy hát mi a fenének ült le valamikor régen meg Gorbacsov erről a nyomorult UFO kérdésről tárgyalni, hogyha egyébként nincsenek, vagy nem kell félni idegen civilizációkról, de kiderült a memorandum, illetve kikerült az a dokumentum, amely tartalmazta, hogy igenis erről tárgyaltak, kikerült jó néhány részben a felvétel, részben a dokumentum, amelyet igenis részben a Pentagon, részben a hadsereg különböző archívumaiból került ki. Szóval könnyen mondhatnám azt, hogy kérem szépen, igyekszünk, de hát csak azt tudjuk megszerezni, amik valóban vannak. Nagyon jól tudjuk, hogy valami, vagy, én nem tudom, de vagy valami fénygömb, vagy valami gömbvillám leszállt a várpalotai
katonai gyakorló pályának a kellős közepén. Nagyon jól tudjuk, hogy a Magyar Honvédségnek oda kiment a teljes vegyi laborja, nagyon jól tudjuk, hogy felemeltek helikoptereket és felemeltek repülőgépeket ennek a vizsgálatára, ennek ellenére, mert mondjuk ezt ki tudtuk nyomozni hadseregen belül, ennek ellenére a Magyar Honvédség légvédelmi főnöke azt mondja, hogy kérem szépen, nem vizsgáltuk a kérdést. Holott ma már ott tartunk, hogy tudjuk még a pilótának a nevét is, aki fölment fölé a géppel, és nagyon jól tudjuk, hogy megolvadtak a vastraverzek, nagyon jól tudjuk, hogy kiégett a fű, hiszen saját magunknak felvételeik vannak, hiszen a Veszprém környékű fogosok készítették, mégis a hivatalos szervek azt mondják, hogy ez nem számít, nincs. Na most, amiről nincs, ezt pillanatnyilag arról nem lehet beszélni, mármint, hogy hivatalos szinten, mert ugyanilyen polemizálásról tartunk, hogy csak a sajtó tudja megírni. Tessék. Hogy? Nem, és meg nem akarok belekeverni, jó? De talán nem akarok is belekeverni. De nyugodtan. Na, nem akartam önöket még az előadás előtt lefoglalni, de az ön kérdésére válaszolva, és egyben Pusztai Sándorhoz kapcsolódva, volt egy olyan páciensünk, egy olyan vizsgálat, ott folytattam, hogy egy fiatalember, aki már harmadéve pilóta tiszti iskolára járt, és gyakorló pilóta volt a kassai repülőtéren, mert ugye magyar pilótákat ott képezték ki még 4 évvel ezelőtt, 5 évvel ezelőtt. Ő maga jelentkezett azzal, hogy különböző élményei voltak. Olyan sokszor hangoztatta ezeket az élményeket, hogy meglehetősen fiktív indokokkal le is szerelték a fiút, és most hát eléggé félre van téve, valahol vidéken ilyen nevelőtanároskodás fél év folytat, és hát meglehetősen nagy tortúrának lett kitéve a fiú. Ha nem veszik jó névet. Azért gondoljunk bele, hogy adott egy parancsnok, aki egy csomó ember életéért és anyagiakért felelős, és akkor valaki azzal jelentkezik, hogy kérem, én itt ott meg fönt láttam, meg nekem olyan élményem volt, egy negyedik típusú találkozás, hogy elvittek, hát persze, hogy leszereli. Tehát ennek a figyelembevételével, tehát az emberi oldalával is kell számolnunk, és ugyanakkor a hadseregbeli meg egyéb oldalakkal is. Aztán majd folytatni fog. Köszönöm. Tessék ott hát. Baranyai Károlyőtől következő szeremetőztéjútól kérdezni, a tavaly év végén a Magyar Televízió bemutatta a következő képletet is nincszer, hogy azok az országok, amelyek részt vettek a NASA űrkutatási programjában, kaptak a NASA-tól fénylemezeken a Jupiterről, Marsról, a Vénuszról, a Holdról különböző kutatási anyagokat. Na most, ha végén hozzátették, hogy ez az anyag csak szakemberek számára hozzáférhet. Most erről az anyagról gondolom tudnak, és amennyiben hozzáférhet az önök számára, mit tartom ez az anyag? Igen. A Magyar Televízióban ezt a műsort, amit említett, a saját magam is láttam. Másnap azonnal felhívtam Horváth Andrást, a planetáriumnak a vezetőjét, felhívtam Zombori Ottót, a csillagvizsgálónak a vezetőjét, erre közölték, hogy lehetséges, hogy vannak ilyen anyagok, csak ők maguk sem ismerik. Na most ennek kapcsán fogalmam nem volt, hogy a Magyar Televízió honnan vette ezt a hírt, annak ellenére, hogy a Magyar Televízióban megmondom, hogy a Tretton Juditot kértem meg, hogy nézzem már utána, hogy mi van. Az hangzott el, hogy ez gyakorlatilag egy amerikai film volt, amit fordítottak, és a fordításban ez hangzott el, ők többet nem tudnak mondani, mint a filmet. Ettől a perctől fogva a körbe zárult. Még egy, azt ígértük, hogy 3 legyen, hallgassuk meg befejezést ezt a hölgyet. Igen, a felvétel, azt mint mondtam, 1950-ből származik, Új-Mexikóban, szintén egy UFO katasztrófa során. Azon kevés esetek egyike volt, ahol a felvétel tanúsága szerint is élve maradt ez a humanoid. Annak ellenére, hogy végül is itt ez a felvétel látható, és mint mondtam, ez az FBI-nak az archívumából. Ugyanúgy megvan a képnek a száma, tehát hogyha valaki kíváncsi, meg tudjuk adni. Tehát került elő. Az FBI azt bizonygatta, hogy ők ott valami kisgyereket sétáltattak, és nem valami fajta lezuhant UFO-t. Na most ezek után joggal felvetődik, hogy akkor mi volt a szerkezettel. A szerkezetről is természetesen azonnal tudtak magyarázatot adni. Erre a magyarázat az volt, hogy az nem idegen civilizáció űrhajója volt, hanem egy katonai felderítő kísérleti
illetve egy kísérleti repülőgép, amelyik nagyon hasonlított a csészhajakhoz, és az zuhant le, és abban volt, és hát annak a környéken találták ezt a gyereket. Tehát a történet az így hangzott. Na akkor most hogyan lehet tényleg reális értékeket kapni? Minden meghamisított, meg minden hamisát, akkor nem értem, akkor hol van az eredeti dolog? És ma már miért nem lehet ezt nyilvánosságra úgy, hogy akkor, ahogy történt, ha ezek a fotók közben bejárnak, hogy... Ez egy nagyon jó kérdés. Tehát az a baj, hogy a jó kérdésre nem tudok olyan jó választ adni, ugyanott tartok, ahol az előbb az úrnak mondtam. Szóval valahol, azt hiszem, az már néhányszor elmondtam, most is el tudom mondani, az információ az mindig, bármilyen hihetetlenül hangzik, a gazdasági, politikai és katonai hatalom mellett ez a negyedik hatalmi ág. Ezért fontos a sajtónak, tömegtájékoztatásnak a szerepe, mert az információkkal lehet élni, meg lehet visszaélni. Az, amit mondjuk egy adott ország tud, az az információ addig ugyanolyan hatalmi tényező, ameddig azt az adott információt csak ő tudja, hiszen annak minden előnyét bármikor felhasználhatja, mind ahogy a hátrányát is, gyakorlatilag vagy elkerülheti, vagy éppen a hátrányát fordítja meg. A múltkor mondtam, hogy ezeknél a fotóknál ugye mindig arra hivatkozok, hogy végre sikerült egy képet szerezni, végre sikerült még egy eredeti dokumentumot szerezni. És ezt a példát már elmondtam, és elnézést kérek attól, aki még egyszer hallja. Tehát, hogy hogyan működnek ezek a dolgok, hogy megpróbál az ember szerezni, akár én saját magam, de mondjuk Amerikában, vagy Japánban, vagy Ausztráliában, vagy bárhol élő barátaim. Azért egyszerű az amerikai példa, mert mondjuk valami párhuzamot tudok most mondani. Van ugye a szabadtájékoztatás törvény, amely azt mondja ki, hogy bármit, amit tud bármelyik amerikai állampolgár, amennyiben a tömegtájékoztatás érdekében akarja a valós dokumentumot, valós adatot felhasználni, akkor az bármikor kötelessége bármilyen szervezetnek rendelkezésre bocsátani és nyilvánosságra hozni. Jelen esetben, hogy azt mondják, hogy ugye az UFO-k leszálltak mondjuk a Holdon, a legutóbb pont egy ilyen felvételt hoztam, akkor ezt a felvételt igenis tessék kiadni, mert bizonyíték, hogy vannak idegen civilizációk, és lám az összes űrhajós gyakorlatilag látta ezeket. Nos, mivel azt mondja a NASA, hogy kérem szépen ez nem igaz, ilyen felvételek nincsenek. Azért ott is vannak kiszivárogtatások, hogyha meg lehet mondani, hogy tessék elővenni a már előbb említett GS4268 ilyen számú fotót, akkor be kell menni az archívumba, és hogyha tényleg van ilyen fotó, akkor azt ténylegesen ki kell adni a kötelező vagy a szabadtájékoztatás értelmében, pont azért, mert tájékoztatni kell az állampolgárokat. Erre hoztam a múltkor, és akkor még egyszer megint elmondom, nem szeretnék pártbéli mi voltában megsérteni senkit, nem is akarok politizálni, csak az analóg példa kedvéért tudom hozni ezt a nyomorult Duna Televízió esetét. Emlékezzenek rá, februárban a magyar kormány, ugye, mikor kezdte néhány ember pedzegetni, hogy itt néhány milliárd forinttal megtámogatták a Duna Televíziót, amire nem biztos, hogy szükség van, mondta a sajtóhíradás, akkor a magyar kormány azt mondta, hogy kérem szépen ez egy marhasság, semmiféle ilyen rendelet nincs, semmiféle ilyen határozatot egyetlen egy időszakban sem hozott a kormány. És akkor egyszer csak az esti egyenlegben megjelent egy olyan, hogy hát ugyan ezt mondta a kormány, de azért tessék elővenni a 3522/1993. február 18. számú kormány határozatot, ahova a jobb felső sarokba oda van írva, hogy titkos. Ez elhangzott kérem szépen este 10 óra 11 perckor, mert az esti egyenlegben volt, és lám csodák csodája, reggel magyar kormány szóvivője beismerte, hogy ja igen, tényleg van ilyen határozat, csak elfelejtették. Szóval gyakorlatilag itt is csak addig volt ez, tehát egészen odáig, amíg nem tudták bizonyítani, tehát nem tudták megmondani, hogy kérem szépen ennyi a kormány szám, ennyi a száma az adott rendeletnek, egészen odáig lehet, pedig Magyarországon aztán nyílt tájékoztatás van. Tehát itt ugyanúgy el lehetett játszani, hogy kérem szépen ilyen nem létezik, ilyenről nem tudunk. Na most gyakorlatilag az Amerikai Egyesült Államokban például ugyanez van az összes UFO-k és megmagyarázatlan jelenségeknek az összes dokumentumában, hogy egészen addig, amíg valaki nem tudja mondani, hogy kérem szépen ezen a napon ilyen számmal szerepel az a dokumentum, vagy ilyen számmal szerepel a fotósorozom az adott fotó, egészen addig így szétteszik a vállókat, és úgy csinálnak, mintha nem lenne.
ahogy mondtam, egészen azért, mert pillanatnyilag az egész UFO-k és az egész megmenetlen jelenségek kategóriája az információ kérdése, méghozzá mint információ hatalmi kérdés, mert nem tudhatjuk, hogy ennek milyen katonai és politikai, vagy akár gazdasági háttere van. Mi azért a szegényebb országok közé tartozunk. Köszönöm szépen. Én azt javaslom, hogy tartsunk mondjuk 7 óráig szünetet. Jól járt az óra mindent? Igen, és akkor folytatnánk dr. Szilágyi Mária bárjára.